A fatüzelésű cserépkályha, kályha és kandalló gondoskodik, ez megadja a téli esték hangulatát is, miközben itt kártyázhattok az asztalnál. A panoráma lenyűgöző és elvehetetlen, Nagymarostól Gödig mindenhova ellátsz. És még egyszer emlékeztetlek rá, ide nem kell előszedni a Lada Nívát, hogy fel tudj jönni a hegyre. Tökéletes aszfaltút vezet egészen a kertkapuig. Ez nagy kincs. Szeretném felhívni a figyelmeteket az eredeti fahajó padlóra, a gyönyörű gerendázatra, az eredeti ablakokra, amikre azért persze ráfér egy kis felújítás. És gyertek velem a másik tornácra, és csodáljuk meg újra a panorámát. Ez a tornác tökéletes a nagy családi reggeliknek, vagy az éjszakában nyúló beszélgetéseknek, borozgatásoknak, vagy aki szeretne egy kicsit modernebb irányba elindulni. Annak egy dézsafürdőt vagy egy jacuzzit javaslok erre a helyre, így fürdés közben élvezheted a gyönyörű panorámát. A ház jelenlegi állapotában nyaralóként használható, ugyanis nincs bevezetve a víz, a kertben találhatunk egy kis fürdőházikót. Itt tudunk mosogatni, zuhanyozni, és angol WC-nk is van.